Sziasztok! Száz perc alatt, Attila. Tudod, mi a nagyobb probléma? Hogy tudok 100 percet beszélni. Ahogy láthatjátok, egy új... Hát ez jól mondtátok. De hogy új helyről dolgozunk a srácokkal, a disztribúcióval, és ez az új feljátszónk itt a Mizuban, amit ti is tudtok használni, ha szeretnétek, de erről majd beszélünk egy következő videóban. A lényeg az, hogy innen fogunk ezentúl jelentkezni, és innen csináljuk nektek a videókat. És lényegében arról akartunk ma beszélni, hogy mivel most már megismertétek a videóinkon keresztül a teljes QSC portfóliót, ezért most úgy döntöttük, hogy egy kicsit elmondjuk nektek, hogy mit mire tudtok és hogyan használni. Ezt próbálom nektek átadni ma. Attila írt egy nagyon jó skriptet, amit elolvastam, és aztán el is felejtettem, de most már meglátjuk, hogy mennyire maradt meg. Szóval, mit, miért és hogyan használunk a QSC rendszerek közül? Ugye mi azért szeretjük nagyon ezt a márkát, mert ahogy az előző videókban láthattátok is, egészen jól skálázható a méretük, mármint hogy a rendszerek mérete, tehát az egészen kicsi felhasználástól az egészen nagy felhasználásig, vagy nagy méretű koncertekig, vagy rendezvényekig tudjátok őket használni. Úgyhogy ezt szeretném nagyjából átnézni veletek, hogy mi milyen eszközöket, milyen szenáriókra ajánlunk, és hogy ezeknek mi az előnye. Hátránya ugye nincsen, úgyhogy ezt nem tudom elmondani. Ez az ötlet. És lehet, hogy most előveszem a telefonomat, hogy megnézzem a listát, amit Attila küldött. Első és a legtöbbet használt DJ Party felhasználás, ahol lényegében mi azt mondjuk, hogy egy 40 főt szeretnénk kiszolgálni egy bulival, és ez ennek megfelelő hangtechnikával, ami nagyon-nagyon király, hogy ez a cucc befér egy 5 ajtós autóba, tehát hogy nem kell nagyon sokat gondolkozni rajta, nem kell bajlódni a teherautó-bérléssel, szállítással, több emberrel, és a többi. Mindannyian tudjátok, hogy miről beszélek, ez a legmacerásabb része az egész rendezvényezésnek, hogy nagyon sokat kell pakolni, hozni, vinni a cuccokat. Szóval, amit mi erre ajánlunk, az egy darab KR112 és 3 darab K82. Miért 3, Attila? DJ monitor a harmadik. Frontban lényegében 2 K82-t használunk, és egy KR112-t, hogy meglegyen az alja is a bulinak, és van egy DJ monitorunk még a DJ-nek, egy ugyanilyen K82, ami nagyon-nagyon király. Ez egy nagyon kis cucc. Cserébe nem is kimondottan drága. Ezzel itt tökül el lehet kezdeni ezeket a bulikat hangosítani. Amit még lehet mondjuk, hogy egy szinttel feljebb szeretnétek lépni, tehát mondjuk nem 40 főt szeretnétek ellátni zenével, hanem 60-at, akkor lényegében tudtok lépni egy szintet feljebb, vagy egy méretet feljebb, egy darab KR118-al, és 3 darab K12-vel, ugyanezzel a kiosztással, tehát ez már egy egészen nagy rendszer, tehát ez 60 fős buliban beltéren könnyedén ellátja a feladatot, és a KR118-al még sokkal jobb mélyeket is fogtok kapni, mint a KR112-vel. Igazából nem úgy jobbat, mint jobbat, hanem a fizikai mérete miatt a KR118 nyilván mélyebb frekvenciákat tud magából kiadni, mint a KR112, de ezt csak úgy elmondtam, amúgy is tudjátok, szóval csak ismételtünk együtt egyet. Ami már ennek az ilyen felső polca lényegében, amiből szerintem a legtöbbet adtuk el, Attila, nem? Igen, Attila bólogat. Ami 80 plusz fő, ugyanígy beltér, és egy ilyen nagyobb egyterű autóban elfér. Attila nagyon specifikus az autóméretekkel, nagyon köszönöm. De hogy itt lényegében 2 darab K118-at ajánlunk nektek, 2 darab K12-2-vel, ami lényegében a QSC aktív hangsugárzók zászlóshajója, ha lehet ilyet mondani. Így ez szól frontba, és egy darab K10-2 lenne a DJ monitor ebben a setupban. Ez a 80 plusz fő, ez könnyedén 80 plusz. Teljesen standard ilyen buli vagy esküvős hangcucc, bár az esküvőkre mi már másfajta hangrendszereket ajánlunk, de ez egy ilyen nagyobb esküvőre szerintem egy kiváló választás, és itt sem arról beszélünk, hogy óriás cuccokat kell cipelni. 2 K118, ami 2 18-as Omnisub, ami a nagy helyet foglalja, de a 2 K12-2, meg az 1 K10-2 egy hozzátartozó QSC toadbagben szerintem egy nagyon könnyen hordozható cucc, tehát lényegében. Ja, és a K118-ak gurulnak, tehát nem kell őket cipelni. Vesztek hozzá egy szatellitrudat, amire fel tudjátok rakni ezeket a topokat, és kész vagytok, tehát hogy még csak gondolkozni se kell sokat rajta. Úgyhogy mi ezt a 3 szettet ajánljuk DJ party szettekre, tehát
A legkisebb az 1 KS112, 3 darab K82, a közepes az 1 KS118, 3 darab K102, és hogyha nagy rendezvényt szeretnétek csinálni, amire 80 fő fölötti létszámot vártok, ott pedig 2 KS118, 2 K12, 2 és 1 K102-t ajánlunk használatra. Shocking, de ezt mind meg tudjátok nálunk venni. A következő, amiről akartunk beszélni egy kicsit nektek, az az esküvő felhasználás, ami szerintem egy nagyon sokat használt setup, mondjuk az egy jó terep a QSC hangsugárzóknak, ez az esküvős felhasználás, és amit nemrég mutattunk be, a KC széria, az tökéletesen erre való. Nagyon elegáns, nagyon jól néz ki. Ugye lehet belőle fehéret is választani, hogyha valakinek ez az ilyen selling pointja, hogy ő fehér cuccokkal dolgozik, vagy azt szereti jobban, vagy azt tetszik neki jobban, akkor ebből választható a fehér. Amit mindig nagyon szeretek elmondani, hogy ez nem az a fajta fehér, amit kitesztek a napra és megsárgul, mert nagyon sokáig kísérleteztek vele, hogy tök jól tartja a színét, szóval nem az lesz, hogy vesztek egy pár KC12-t, és akkor egy fél év múlva meg sárga lesz a fehér cuccotok, úgyhogy ez nagyon király. Lényegében arról beszélünk, hogy visztek 2 darab KC12-t, ami megcsinálja a frontot, és 1 darab CB10-et. És a CB10 azért nagyon-nagyon jó ötlet, ugye egyrészt az egy aksis hangsugárzó, amit láthattatok az előző videóban, vagy a 2-vel ezelőttiben, de hogy biztos megnéztétek, úgyhogy tudjátok, hogy miről beszélek. Szóval a CB10-zel meg tudjátok könnyedén csinálni azt a kültéri ceremóniát, amihez amúgy ki kéne vinni egy hosszabbítót, vagy ki kéne találni egy áramvételi forrást. Szóval az egész egy nagyon macerás sztori, de a CB10-zel könnyedén meg tudjátok oldani, hogy a násznép hallja az anyakönyvvezetőt, meg a házasulandókat is, de hivatalos vagyok. Na de mindegy. Szóval, hogy ezt mind meg tudjátok csinálni egyetlen hangsugárzóból, és amikor lényegében vége van a ceremóniának, akkor a CB10-et tudjátok használni DJ monitornak, vagy bármi ilyesmire. Ezzel a 2 KC12-vel egy kis ilyen esküvői zenekart is le tudtok könnyedén hangosítani, ami szerintem nagyon-nagyon király. Tehát, hogy az egész tudsz befér egy egészen közepes méretű autóba is. Tehát, hogy itt tényleg nem kell sokat gondolkozni. Nézem, hogy mit hagytam ki, de szerintem amúgy semmit, ugye Ati? Úgyhogy mi ezt ajánljuk nagyjából esküvőre, ez szerintem egy könnyen használható cucc, ahogy elmondtam 1000-szer, és van benne Bluetooth is, hogyha valakinek ez az, ami hiányozna a dologból. A CB10-ben is van, és ezt az egész cuccot tudjátok kezelni egy QSC okostelefon applikációból is, úgyhogy ja, ez nagyon izgi. Mi ezekből tök sokat adtunk el mostanában, és azt látjuk, hogy nagyon szeretik az emberek, főleg a CB10-nek az árához tartozó működési idejét és hangminőségét, úgyhogy ha van alkalmatok ezt meghallgatni, akkor tegyétek meg, ha meg nincs, akkor írjatok nekünk, és megmutatjuk nektek itt. Oké, próbálok nem nagyon sokat beszélni mindegyikről. Konferencia, klasszik felhasználása az aktív hangsugárzóknak, és a mi ügyfeleink is nagyon szeretik ezeket erre a célra használni. Mi abszolút a K.2 sorozatot ajánljuk erre, az egyetlen oka ennek az, hogy a K.2-ben van már olyan DSP, amiben tudtok delay értékeket megadni, tehát hogyha mondjuk van egy hosszú termetek, ahol szeretnétek beszédet hangosítani, cserébe nem szeretnétek mindent mondjuk a keverőpulton megoldani, a delay-eket értve, akkor lényegében le tudtok tenni több K12.2-t, vagy K10.2-t is, azok is tökéletesen ellátják ezt a feladatot a terem hosszában, be tudjátok állítani rajta a delay értékeket, amit lényegében millisekundumban, méterben és lábban is le tudtok olvasni, ahogy tekeritek ezt az encodert. Tök jól be lehet állítani, úgyhogy mi abszolút ezt ajánljuk konferenciákra, nagyon-nagyon jó a hangminősége, nagyon szép a megjelenése. Ugye ki lehet kapcsolni benne, hogy világítson a LED az elején, hogyha valami nagyon diszkrétre vágytok, vagy az ügyfél külön kéri, hogy nem szeretne, mondjuk prezentál, és nem szeretne semmilyen világító kékpöttyöt a nézőtéren, tehát ezt meg lehet oldani, ami nagyon-nagyon király. És a keverő, amit mi abszolút ajánlunk hozzá, az MGX széria, amit bemutattunk az előző videóinkban, úgyhogy ezt meg tudjátok nézni, de erről fogunk csinálni szerintem egy kicsit részletesebb videót is, mert ezek egész újak, és pont ilyen konferenciás cuccra vannak kitálva, és nekünk nagyon-nagyon tetszik.
úgyhogy nektek is, nyilván. Vagy, hogyha valami prób dolgot kerestek, hogy mondjuk Dantén szeretnétek hangot vinni, vagy akartok használni például automixert, akkor a DM3-ban már megtaláljátok ezt a DM3-ban és a DM3S-ben, ezt az első 8 csatorna automixert, ami tökéletes ilyen fajta rendezvények kiszolgálására. Ami nagyon-nagyon király, hogy például az MGX szériát, amit az előbb említettem, ott például tudtok olyan keverőt választani, amiben alapból be van építve egy HDMI embedder. Ez az új kedvenc angol szavam. Szóval egy HDMI embedder, hogy külön tudjátok vinni a hangot meg a képet, és ez tök sokat segít szerintem, hogy ott mindent tudtok kezelni egy kalap alatt. Úgyhogy igen, mi nagyjából így képzelünk el egy konferenciát. Nyilván ezt lehet akkorára skálázni, amekkorára szükség van. Ezt nyilván ti tudjátok jobban, és akkor ezt a konferenciát ezt lehet utána összepakolni, utána egy céges buliba is, akár hogyha visztek még egy-két szubot, szóval ez szerintem elég jó. De hogyha céges rendezvényekről beszélünk, akkor mi abszolút a QSC Alclast ajánljuk, ami már könnyedén alkalmazható delayekre, ugyanezen elv alapján, amit az előbb elmondtam a K.2 szériával, viszont ennek a cuccnak már az előnye, hogyha mondjuk akartok utána csinálni egy nagyobb bulit, vagy jön egy zenekar, aki játszani fog ugyanazon a helyszínen, akkor a QSC Alclast ugye ládánként tudjátok használni a delayekre, de utána azt mind-mind össze tudjátok tenni egy frontrendszerbe, hogy a zenekart is megfelelő minőségben tudjátok hangosítani, és a legjobb az egészben az, hogy ezt mind meg tudja csinálni egy kollégátok, ezt az egész átszerelést. Ha nagyon muszáj, mondjuk nem olyan nagy baj, hogyha segítetek neki, de ezt egy ember könnyen átakasztja. Nagyjából ez egy 20-30 perces feladat még a kábelezésekkel mindennel együtt, úgyhogy ez szerintem nagyon-nagyon jó. Nem beszélve arról, hogy ez már egy line array rendszer, tehát tényleg mondjuk, hogyha a megrendelőitek érzékenyek arra, hogy ők mondjuk preferálják a line array megoldásokat, vagy mondjuk olyan helyszínre mentek, ami megköveteli azt, hogy a front rendszer egy line array rendszer legyen, akkor a QSC Alclast az kiválóan skálázható az egészen kicsitől az egészen nagy rendezvényekig, szóval mi abszolút ezt ajánljuk. Csináltunk is róla videót, úgyhogy ezt is meg tudjátok nézni, meg csinálunk workshopokat, tehát hogyha valakit érdekel az Alclast, mi demókkal egybekötött workshopokat csinálunk rá, tehát itt, hogyha eljöttök hozzánk, azon felül, hogy nagyon jól érezzük magunkat, hogyha látunk benneteket itt személyesen, azon felül meg tudjátok tanulni, hogy kell ezeket a ládákat triggelni, hogyan lehet őket összekötni, hogy lehet őket vezérelni a Sysnava applikációból, a laptopotokon, vagy az iPad-eteken, tehát hogy egy csomó mindent lehet együtt így tanulni, meg is tudjátok őket hallgatni nyilván, ez a legjobb része az egésznek, szóval, hogyha ilyesmire van szükségetek, szóljatok, szívesen segítünk vele. Koncert. Milyen koncert? Attila nem jár koncertekre. Nem baj, én sem. De amúgy én néha szoktam. Lényegében itt arról beszélünk, hogyha van egy kis klub, ahol mondjuk egy sarokban van egy kis színpad, ahol kis zenekarok játszanak, vagy akár éttermek, ahol még van élő zene. Ritka, de én mindig üdvözlöm, hogyha látok ilyet. Ott például két KC12 ezeket tök jól meg tudja oldani. Viszont, hogyha egy nagyobb zenekarról beszélünk, ami mondjuk ilyen művelődési házas, vagy ilyen akár konferencián játszanak, vagy ilyesmi helyeken, ott lehet használni KS212C irányított szubot, ami azért nagyon-nagyon jó, mert nem fog zajt csinálni a színpadon, tehát sokkal jobban lehet a színpadot monitorozni, és mivel a zenekar sem nagyon hangos, ezért nem kell túlüvölteni a monitor. Na mindegy, értitek. Szóval ez egy tök nagy segítség. Vagy KS118, K.2-es hangsugárzókkal a frontban, és monitorban is, ezek tök jól működnek. Tehát lényegében azt mondjuk, hogy ha vesztek KS212C-ket, akkor lesz egy csendes színpadotok, ha K82-ket tudtok tenni monitorban, mondjuk 3 vagy 4 darabot a zenekarnak, hogy jól hallja magát, és K12-2-ket a frontba, ami meg tök jól megcsinálja a hangosítását ennek a koncertnek. Nagyobb buliba abszolút Alclast és K.2-es monitorokat ajánlunk használni. Ugye Alclastnek a legkisebb felhasználása az nagyjából ilyen 4-5 láda oldalanként, ugye az LS108-ból 4-4, mondjuk 4 darab LS118-al az már egy ilyen jó méretű cucc, azzal nagyon-nagyon sok mindent meg lehet csinálni. Nyilván oldalanként 6 LS108, 6 darab vagy 5 darab LS118-al, az szerintem egy ilyen 6x8-as színpadra tök jól tud működni.
ilyen kisebb szabadtéri rendezvényen, és hogyha az LA 112-t nézzük, ott oldalanként 6, mondjuk 10-12 LS 118-al az már egy ilyen nagyobb buliba tökéletesen működik. Ugye a szubok számát bármeddig tudjuk növelni, nagyon jó mondás Magyarországon, hogy szubból sincs elég, de hogy lényegében ezeket így tudjátok skálázni, meg hát van is rá precedensünk, van 2 ügyfelünk is, akik ilyen nagyobb bulikat csinálnak ezekkel a rendszerekkel, úgyhogy ha pontos ilyen case study-t szeretnétek, vagy pontos rendszerleírásokat, akkor írjatok egy kommentet, és akkor megírjuk nektek, hogy ezek a cuccok hol játszottak, és milyen darabszámot használtak az ügyfeleink ezekre a feladatokra. Keverőkben pedig, hogyha esetleg válogatnátok, vagy keresnétek olyan keverőt, aminek jó minőségű a hangja, és olyan, hogy megveszitek és több 10 évig dolgoztok vele, akkor mi abszolút a Yamaha keverőket ajánljuk. Ugye kisebb verzióban a DM3 és a DM3S 16 csatornáig tökéletesen teljesíti ezt a feladatot. A következő lépés a keverőkben nálunk a DM7 Compact, ami 72 csatornát tud kezelni, hogyha ennél is nagyobb kellene, akkor a DM7-nek a full size pultja a 120 csatornát kezel. Ezekről is csinálunk általában workshopokat, meg szerintem meg is fogjuk őket mutatni most már valamikor. Egy Yamaha DM széria videóban. Attila, tetszik az ötlet? Attilának tetszik az ötlet, remélem nektek is. Nagyjából ezek, amiket szerettünk volna veletek megosztani. Remélem Attila tesz mellém valahova valami rajzot ezekről a cuccokról, hogy el tudjátok képzelni, hogy néznek ki. Nagyon fontos, hogy mindent megtaláltok az avigo.hu-n, nagyon részletes leírásokkal, mindenfajta kiegészítőkkel, amiket tudtok ezekhez a rendszerekhez használni, úgyhogy ha ez titeket érdekel, akkor kérlek menjetek fel és nézzétek meg. Ha van bármi kérdésetek ezzel kapcsolatban, elérhetőek vagyunk, ahogy mindig, úgyhogy ezt meg tudjátok tenni. Nagyon-nagyon király, hogy minden cuccra, amit mondtam, 6 év garancia van, regisztrációval, jó? Ez nagyon fontos. Tehát bármit vesztek, ami QSC, regisztráljátok a qsc.com-on. Szerencsére nem sok QSC jön vissza hozzánk garanciaidő alatt javításra, de ha netalántán mégis ez történne, akkor ez a 6 év az mindenkinek biztos. Amit mi adunk még hozzá, hogyha nálunk vásároltok, akkor adunk egy cserehangsugározót addig, amíg javítjuk a tiéteket. Igen, iratkozzatok fel a cuccunkra, létszi. Jó? Tehát, hogy azért csináljuk ezeket a videókat, hogy megnézzétek, én meg örülök, hogyha írtok egy-két észrevételt, hogy mi az, amiről hallgatnátok még, vagy mi az a téma, amit nem érintettem, vagy érintettünk, vagy megnézzétek valamit, amit mondjuk láttatok nálunk, és nem láttatok róla semmit, úgyhogy ez jó hosszú volt, de remélem tetszett. Találkozunk a következő videóban ugyanebben a szép setupban. Nagyon köszi, szép napot, sziasztok!